Ennek több ezer éves tradíciója van amúgy az orvoslásban. Hippokratész is onnan kezdte, hogy a testet és a lelket együtt kell nézni. Nézd, még a Szokratész azt mondta több mint 2000 évvel azelőtt, hogy a baj a mostani orvosokkal az, hogy elvegyek a testet a lélektől. Ezt mondta 2000 évvel azelőtt. Hát még mindig így megy. Annak dacára, hogy most már tudomány bebizonyította ezt az egészséget. A magyar szó egészség az nagyon érdekes, mert tényleg azt jelenti, hogy egészség. Az azt jelenti, hogy nem lehet magunkat darabokra vágni. És sajnos a modern világban elidegenítünk saját magunktól, elveszük a kapcsolatot az érzelmeinktől, a testünktől, a trauma miatt, és a modern világ ezt megerősíti. Tehát nagyon el vagyunk vágva saját magunktól. És ez szerintem sok betegségnek az oka, fizikai és mentális betegségnek az oka is. A gyerek elfogyja a traumáját, illetve a trauma fájdalmait, mert nem bírja ki. És hogyha nincsen senkivel megosztani a érzéseid és a fájdalmat, akkor elfogyja és el is felejti. De ez nem múlik el, és annak a hatása fellép egész életünkbe, és akkor újra kell fel kell fedeznünk felnőtt korban azt, amit elfogytottunk gyerekkorunkban. Ez nálatok a családban is így volt, hiszen pont a gyerekeiddel, akivel egyébként az egyik gyermekeddel közösen jegyzed ezt a könyvet, velük bontottad ki ugye a legfájdalmasabb és mélyebb traumáitok a családon belül is. Én nagyon sok fájdalmat okoztam gyerekeimnek, éppen azért, mert a traumáim még nagyon elevenek voltak benne, mikor fiatal szülő voltam, és ezt nem vettem észre, nem vettem tudomásul. Bocsáss meg! Tehát ezeket a gyerekkori traumát, amit én Magyarországon szenvedtem csecsemőkoromban, átadtam gyerekeinek. A szülőnek először is fel kell ismerni, hogy milyen traumája van neki, hogy dolgozza ki, amennyit csak tudja, hogy ne adja át a gyerekének. És egyébként a szülő a saját traumájával mit tud kezdeni? Érdemes szakemberhez fordulni feltétlenül? Hát érdemes olyan szakemberhez fordulni, aki segíteni tud, ami nem mindenki, tudod? De be kell ismerni, hogy mindannyiak, mint emberek, a gyarló emberek, ahogy mondod, mi traumát hordunk a lelkünkbe, a testünkbe, és ebből ki lehet gyógyulni, és minél inkább kigyógyulunk belőle, annak kevésbé továbbadjuk át a gyerekeinknek. Az érdekes, hogy milyen nagy különbség van az orvosi tudomány, ami be van bizonyítva, és az orvosi gyakorlat között. Egy nagy hézag van a kettő között. Se volt a drogokkal szemben függőségem, de a függőség nem csak drogokhoz szól. A függőség akármelyik viselkedésbe fellép, amiben valami enyhülést találsz, vagy fájdalomcsillapítást találsz, vagy örömet találsz, és ezért sóvárogsz utána, de aztán rossz hatása van az életedre, és nem tudod abbahagyni. Tehát ebből a szempontból a drogok, az alkohol persze ide tartozik, de a munka is, a pornográfia, a szerencsejáték, túl sok evés, a vásárlás, stb. És én egy nagyon munkamániás orvos voltam, ami azt jelentette, hogy el is anyagoltam a gyerekeimet. Amilyen függőséggel rendelkeznek, azokat majdnem, hogy bűnösökké nyilvánítja. Attól függ, hogy mi, mert a drogokosokat bűnötetjük. De a munkamániás dicsérjük és tiszteljük. Tehát, hogy én elhagyom a gyerekeimet, és elhagyom a saját testi, lelki egészségemet, azért, hogy sokat dolgozok, az mindenki tiszteli, és még jobban fizetnek is, és magasztalják. De ha véletlenül a drogot használok, akkor stigmatizálva vagyok, és akkor le vagyok kicsinyítve. Hogy... Workaholic, ebből a munkamániás addikcióba, vagy függőségből vissza tudtál venni. Te hogyan rendezted be az életedet? Hogyan rendezted be az életed normalitását? Be kellett látnom, amint mindannyiaknak be kell látnunk, hogy az értékünk, mint egy ember, nem abból fakad, hogy mi mit csinálunk, hanem abból, ami csak az, hogy létezünk, az megadja nekünk a fontosságot, az értéket. De ebben a világban nagyon meg kell érdemelni az értéket, attól, hogy milyen pénzt keresek, milyen sok pénzt keresek, milyen sok tárgyat gyűjtök össze, milyen nagy helyzetet érek el a világban. Nem minden jön az igazi érték. Az igazi érték az bennünk van, csak azért, mert emberek vagyunk. Egyszer azt mondta valaki, és ez egy igaz mondatnak tűnt nekem, hogy inkább legyek egy derűs senki, mint egy ideges valaki. Ja, hogy legyetek saját magatok.